Általános probléma, hogy egy sportoló a sportpályafutása befejezése után hogyan és hol találja meg a helyét az életben. Mint láttuk, Gyulai Zsolt sportvezetőként és vállalatvezetőként is helytáll, és a kajakot most éppen motorra és autóra cserélte. De Bártfai Krisztián, aki szintén kajakosként többek között 3 olimpián képviselte a magyar színeket, egyenesen repülőre szállt. Kedves utasaink, repüljenek velem! Először Sydneybe a 2000-es olimpiára, ahol Bártfai Krisztián Verék Krisztiánnal a kajak kettesek 1000 méteres számában állt rajthoz. Svédek még mindig tartják magukat, harmadik a magyar hajó, első az olasz, második a svéd, harmadik a magyar, és most rettenetesen jönnek len alattuk Riesdorferék is. Az utolsó métereken a második helyre legalább be kéne jönni, nyertek az olaszok, és úgy látom, második Svédország, harmadik a magyar hajó. Az olimpiai bronzérmes és világbajnok kajakozó 3 olimpián szerepelt, a 4. Athénba párja sérülése miatt nem jutott ki. 29 évesen szakított az élsporttal, és az akkor már legalább 10 éve tartó másik szerelemé a repülés életében a főszerep. Szóval azt már látjuk, hogy 1 óra 43 perc lesz az út odafelé. Azt meg, hogy vissza, 1 óra 49. Ez lehet egy picivel rövidebb, hosszabb, attól függ, hogy az irányítás mennyire van terhelve. System test okay. Nagyon érlelődött bennem, hogy már évek óta, hogy most kell váltanom, mert hogyha ezt sokáig húzom, akkor már nem lesz rá lehetőségem. Úgyhogy én 29 évesen abba hagytam, és az a szerencsém volt, hogy pont 2-3 hónapra rá volt felvétel akkor Malév Expresshez, és fölvettek CRJ típusra. Itt is lehet karriert építeni, ugye bekerül az ember, akkor először megismeri a géptípust, egyre nagyobb géptípusok. De ebből a székből átülni abba a székbe, parancsnoknak lenni, későbbiekben ugye lehet oktató az ember, tehát megvannak itt is a lépcsők, a célok, amit elér. Arról nem is beszél, hogy hogy ide bekerüljön az ember, az felér egy olimpiával. Bártfai Krisztián nem szakadt el szeretett sportágától sem. A repülés mellett vállalkozásba kezdett, és a honi élvonal nála vásárolja a versenyhajókat. Nem a rövidtávú profit szerzés a cél, hanem inkább egy értékteremtés, ami lehet, hogy később majd lesz anyagi javak is lesznek belőle, de most jelen pillanatban nem ez a cél. Valószínűleg azért hajtok annyira, hogy egyszer legyen lehetőségem arra, hogy sokat pihenjek. A sűrű programból, a nagy hajtásból a kikapcsolódást a család és a sportolás jelenti, és ahogy több korábbi kajakos, Krisztián is rendszeresen vízre száll. A versenyzés az már nagyon nem hiányzik, de az, hogy elmenjek egy órát másfele, tevezzek, vagy 2 akár, az bármikor nyitott vagyok rá. Mérni szoktam azt, hogy mit csinálok. Tehát lemérem a távolságot, sebességet, arra megvannak az eszközeim, de saját magamhoz képest, tehát nem másokhoz képest, ez teljesen más. A legnagyobb probléma az, hogy ülőmunkát végzek, és mint minden sportolónak azért a súlyommal küzdök, ez a legnagyobb küzdelem az életemben. Fölle, és hát hogyha nem mozgok, egy hét után már elindul a súlyom fölfelé. Így is van rajtam azért 10-12 kg legalább a versenysúlyomhoz képest, ráadásul az izomzatom se olyan már, tehát muszáj eveznem. Szerintem életem végéig szeretném csinálni, tehát hogyha valami egészségügyi problémám csak nem lesz, szerintem fogom csinálni. Tehát van olyan, hogy este 10-kor sötétbe megyek evezni. Hazaérek, akkor van időm. Van olyan, hogy télen jeget török a Kis-Dunán, Dunaparton lakom. Úgyhogy ezt szeretném, ameddig csak lehet csinálni. A repülés mellett, mert ugyan vannak sportolók, akik aktív pályafutásuk után nehezen találják útjukat a civil életben, de a Malév pilótáját a repülés az álmaiért is kárpótolja. Ez, hogy egy teljesen más, kívülálló dolgot tudok csinálni, ez nekem egy főnyeremény, egy olimpiai aranyérem.